Fáj, hogy van? Miért nem fog fájni az ujjad? Olyan volt, hogy melyik útról beszélünk? Baszki! Majdnem elütöttek. Nekem van elsőbsége. Hát volt olyan. Na, rájöttem, hogy az ember fájdalom küszöbét egyszerűen muszáj följebb tolni, és ehhez nem elég, ha csak egyszerűen pszichésen az úgy eldöntöm, hogy most nem fog fájni. Komoly jóga és mentális gyakorlatokat végeztem, hogy a kisujjamnak és a hozzátartozó inaknak eltüntessem a fájdalom küszöbét. És most ezzel nem érzek. Egyszerűen bele fogom tenni ma abba a kétujjasba, beleállok, és nem fog fájni, szabályosan kellemes érzetet fog nekem nyújtani. Hol van a sáv? Kétujjas. Az a másik nagyon jó. Gyere! Na ez az! Gyere, tartod. Azon, tart. Gyerünk. Tartod. Azon, szedd. Azon, gyerünk. Gyerünk. Azon, nagyon szépen. Lábra. Azon, figyelj. Megy. Hát ilyen ugrál, egyik láb bejön. Mocnába. Jó! Semmi ennyi. Ja, még egy kérdés, Tomi, hogy mindig csak duplázva beszálltatok, vagy már ért keresztben nyúlva? Nem, duplázva. Mellett ez a kis izé. Ez itt kis pöckös cucc, aha. Azt így fogod. És akkor úgy jó. Hát jó, viszont hogyha ballal vagy benne, akkor szar. De Ápi, ez az, hogy nem ballal mentek bele, és csak te próbáltad úgy, hogy... Nem, a Ginny-be ballal megy. Jó, a Ginny. De azt mondta nehezebb, hogy próbálj. Hát jó, formázom. Nem baj. Ezeket milyen nehézségre tippeled, tudom? Hát én 9. Áris azt mondja, mutatja, hogy fú, na ez a boulder, ez nehéz, na ez sokkal nehezebb, és akkor mik a fokozatok, és nézzük a Kallert, 999. Ja, és hol itt sokkal nehezebb vagy? Hát plusz-minusz, na. Tehát ez a 10 próba. 10 próba, de úgy, hogy kőkeményen nyomod. És igazából többet szerintem nem kell. Ja. Ami 10 próbából nem megy, azt nem. Azt hagyni kell? Aha. Viszont azt a 10 próbás, na abból a kategóriában mászhatok 15 000-et. Aha. És utána így szépen
Én szerintem az jobb. Az a baj, például én annyira nem tudom belülni, mert például van héta, amire simán kell 10-15 próba. Aha. De van olyan B plusz is, ami meg Hát de pont ezért kéne abból minél sok típust. Igen. Plafon, 45. Na bazdmeg most csak ezért kimegyünk az ezüsthelyre, és azt a pozitív táblát azt belézverem bányt. Az kurva is. De egyébként tényleg. Így 100-ba az illuminátorban. Tolod? Azt a rohadt. Király? Mutatsz egy-két durva. De most jó, mert most be tudtam itt szállni. Az a durva simán szinten volt. Igen, tehát egy év kiadás után a B Nem, plusz. mert egy, Jó, ennél egy fokozat.